Advaitam Yena Mutare Swayam Rupa Kadamaya Darati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Parakamalam Sri Guru Vaishnava Sri Rupam Sagrajata Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvajutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Pada Sahagana Lalita Shri Vishakamitam Sham He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanustute Devi Pranamani Haripriye Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Go. You are all Vaishnavas and Vaishnavis, and I feel very privileged to be here with you. Mindannyian Vaisnavák és Vaisnavik vagytok, és nagy megtiszteltetés a számomra, hogy itt lehetek. When Chaitanya Mahaprabhu met with Ramananda Roy, they had many conversations about spiritual topics. Amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu találkozott Ramananda Royjal, akkor nagyon sok lelki témáról beszélgettek. And one of the questions that Chaitanya Mahaprabhu asked to Ramananda Roy, and the answer that Ramananda Roy gave has always touched me very much. És Chaitanya Mahaprabhu egyik válasza, vagy kérdezte Ramananda Royt egy dologról, mire Ramananda Roy válaszolt, és ez mindig nagyon megérinti az én szívemet. Lord Chaitanya Mahaprabhu asked Ramananda Roy, what is the greatest cause of suffering in this world? Sri Chaitanya Mahaprabhu megkérdezte Ramananda Royt, hogy mi az anyagi világban a legnagyobb szenvedés, vagy a szenvedésnek a legnagyobb oka. And Ramananda Roy said, I know of no other suffering except for separation from the Vaishnava. És Ramananda Roy azt mondta, hogy nem tudok másfajta szenvedéstől, mint a bakták társaságától való távolít. Practically speaking, life in this material world is intolerable. Gyakorlatilag, hogyha beszélünk, akkor az élet ebben az anyagi világban elviselhetetlen. It is said in the Srimad Bhagavatam that somewhere in this universe there is an ocean which is made from tears. A Srimad Bhagavatamban az áll, hogy van a világban egy olyan óceán, ami könnyekből áll. The tears are coming from the crying of the living entities who are sad and suffering in this material world. És ezek a könnyek azoktól az élőlényektől származnak, akik nagyon szomorúak és sírnak ebben a világban. The only solace is to have the association of the Vaishnavas. Az egyetlen megkönnyebbülés, vagy az egyetlen menedék az, hogyha megkapjuk a baktáknak a társaságát. Bhavavida bhagavatas tirtha bhuta svayam vivo tirtha kurvanti tirthani svantak stena gadavrita. Maharaj Yudhishthira said to Vidura, you are a Vaishnava and therefore you are a walking place of pilgrimage. Yudhishthira Maharaj azt mondta Vidurának, hogy mivel te egy Vaisnava vagy, te egy ilyen két lábbal járó zarándokhely vagy. You carry Krishna in your heart wherever you go. Bárhová is mész, a szívedben Krishnát viszed. And therefore you purify everyone in every place. Ezért mindenkit és minden helyet megtisztítasz.
You even purify the holy places. Még a szent helyeket is megtisztítod. And so today I'd like to dedicate this next hour to my dear God brother Gopi Paranadana Prabhu. Ez a következő egy órát szeretném Isten testvéremnek, kedves Isten testvéremnek, Gopi Paranadana Prabhunak szentelni. He was a great Vaishnava who was loved by everyone. Ő egy nagy Vaishnava volt, akit mindenki nagyon szeretett. And he was a great scholar. Ő egy nagy tudós is volt. And he was very loyal to Srila Prabhupada. És nagyon hűséges volt Srila Prabhupádhoz. And a few days ago he left his body. És néhány napja elvitte a testét. But he did it in a very glorious way. De egy nagyon dicsőséges módon tette mindezt. He was in his house. A házában volt. But his house happens to be at the foot of Govardhan Hill. De a háza éppen a Govardhan hegynek a lábánál fekszik. And when the devotees found him, he was stretched out as if offering obeisances to Govardhan. És amikor a bakták megtalálták, akkor a teste dandagadva volt, és a Govardhan hegy felé borult el. So this is Krishna's special arrangement. Ez Krishnának a különleges elrendezése. For such a great devotee. Egy ilyen nagy bakta számára. But it doesn't make us feel any better. De ugye ez rajtunk nem sokat segít ebből a szempontból. Because we feel we didn't have the opportunity to have enough of his association. Mert mi úgy érezzük, hogy nem volt elég lehetőségünk arra, hogy megkapjuk az ő társaságát. So I was just thinking how important it is to take advantage of association while we have the chance. Csak gondolkozunk el azon, hogy milyen fontos kihasználni ezt a lehetőséget, hogy társulhassunk baktákkal. Don't hesitate to open your heart to the Vaishnavas. Ne hezitáljatok arra, hogy kinyissátok a szíveteket a Vaishnavák felé. And don't wait to serve the Vaishnavas. És ne várjatok, hogy szolgáljatok a Vaishnavák. Thinking that I'll do it some other time. És ne gondoljátok azt, hogy majd valamikor ezt máskor megteszitek. We should take advantage and do as much service as possible for the devotees. Használjuk ki a lehetőséget, és ajánljunk annyi szolgálatot a baktáknak, amennyit csak tudunk. And be in the association of devotees as much as possible. És legyünk annyi bakták társaságában, amennyire csak lehetőségünk van. Because this life is very temporary and fickle. Mert ez az élet nagyon átmeneti és nagyon mulandó. Jivana talamala, kamala talajala, jivana talamala. Krishna explains that it's like a drop of water on a lotus leaf. It can slide off at any moment. Krishna úgy magyarázza, vagy ahhoz hasonlítja, mint a lótuszszirmán egy csepp víz, ami bármelyik pillanatban legörülhet. So after I've begun the talk in such a sad way, I have an idea how we can feel a little better. Most egy ilyen szomorú módon kezdtem el a mai leckét, akkor van egy ötletem arra, hogy hogyan tudunk fölvívni. Let's sing a song by Bhaktivinoda Thakur. Énekeljünk egy dalt Bhaktivinoda Thakurtól. Bhaktivinoda Thakur is one of the greatest Vaishnavas of all time. Bhaktivinoda Thakur minden idők egyik legkiválóbb Vaishnavái. He brought the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu to light in the world. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu tanításait bemutatta az egész világ. After Chaitanya Mahaprabhu had disappeared, gradually his teachings also became covered. Miután Chaitanya Mahaprabhu elhagyta ezt a világot, akkor a tanításai is elkezdtek eltűnni. But Bhaktivinoda Thakur uncovered them for the world. De Bhaktivinoda Thakur föltárta ezeket az egész világ számára. This is the heart of a Vaishnava. Ez egy Vaisnavának a szíve. A Vaishnava wants to see everyone happy. Egy Vaisnava azt szeretné, hogy mindenki boldog legyen. And he suffers to see other people suffering. És szenved attól, hogyha másokat szenvedni lát. The Vaishnava is called Paratukha Tuki. It means he suffers because of other people's suffering. Egy Vaisnavát Paradukha Tukinak hívnak, ami azt jelenti, hogy attól szenved, hogyha mások szenvednek. And so the Vaishnava is always planning how to help other people be happy. Ezért a Vaisnavák mindig azt tervezik, hogy hogyan tegyenek másokat boldoggá. And the only way to become happy in this world is to chant Hare Krishna. És az egyetlen módja annak, hogy igazából boldogok legyünk ebben a világban, hogy énekeljük a Hare Krishna. To reawaken our relationship with Krishna. És felébresztjük Krishnával való kapcsolatunkat. And one of the best ways to do that is to sing about Krishna. És az egyik legjobb módszer erre, hogy énekeljünk Krishnának. And this is a song called Arunodaya Kirtan. Ez egy olyan dal, amit Arunodaya Kirtannak hívnak. It's meant to be sung at dawn.
Ezt igazából naplementekor szokták énekelni. But the devotees here asked me to sing this song right now. De a bakták itt most megkértek, hogy énekeljem el ezt a dalt most. But I checked my watch and it's actually dawn in America right now. De megnéztem az órámat, és igazából most éppen naplemente van Amerikában. And we just came here from America, so I think it should be okay. És Amerikába jöttünk, szerintem így minden rendben lesz. This is about how Lord Chaitanya is going out into the village with all his associates. Ez a dal arról szól, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu hogyan megy ki a társaival a falvakba. Just as the sun is rising. Ugyanúgy a nap felkel. And in the Srimad Bhagavatam, it is said that with every time the sun rises and sets, a day is lost. És a Srimad Bhagavatam azt mondja, hogy mindig, amikor felkel és lenyugszik a nap, akkor egy napot elveszítünk. Actually, it's the biggest event of the day, the sun coming up. Igazából ez a legnagyobb eseménye a napnak, amikor feljön a nap. But practically most people miss it. De sajnos sokan ezt kihagyják. They don't even notice the sun. Sokan még észre sem veszik a napot. It gets in their eyes on the way to work. Ez így belesik csak a szemükbe, amikor mennek a munkába. Yash chakshuresha sapita sakalagrahanam rajasamasta suramutirasheshateja. Yash jagnyaya brahmati samvritakala chakra govindamadi purushantamaham bhajami. But it's one of Krishna's eyes. De ez igazából Krishnának az egyik szeme. You can see Krishna every day. He's there in the sun. Krishnát minden nap lehet látni, ott van a napban. But the sun is also speaking to us every time it rises and sets. De a nap mindig beszél is hozzánk, amikor fölkel és lenyugszik. He's saying, I'm taking away your life. Azt mondja, hogy elveszem tőletek az életeteket. Except for one who's engaged in devotional service. Kivéve attól nem veszem el az életét, aki az odaadó szolgálatban van lefoglalva. Yas twindra gopa matavendra mohosukarma pandana rupa palabhajana matunoti karmani nirdahati kintu chapakti bhajam govindamani purushantamaham bhajami. Everyone is running according to their karma in this world. Ebben a világban mindenki a karmája szerint jön-megy. From Lord Indra down to the smallest insect called the Indragopa germ. Az Úr Indrától teljesen a legkisebb baktériumig, vagy a legkisebb dologig. But Brahma says, except for one engaged in bhakti bhajan. If someone's engaged in devotional service, their karma is being taken away. De hogyha valaki le van foglalva az odaadó szolgálatban, akkor az ő karmája az el van véve. So in this song, Bhaktivinoda Thakur gives many instructions of how we should take advantage of this life. Ebben a dalban Bhaktivinoda Thakur nagyon sok utasítást ad arra, hogy hogyan használjuk ki az emberi életünket. And most of it is very simple. És sok ilyen utasítás valami nagyon könnyű, nagyon egyszerű. Simply chant Hare Krishna. Egyszerűen csak énekeljük a Hare Krishna. And take full shelter of the holy name. És vegyünk teljes menedéket a Szent Névnek. The holy name has appeared in this world to benedict everyone. A Szent Név azért jelenik meg ebben a világban, hogy mindenkire az áldását szóljon. Udilo Aruna Urava Bhagi. Who's running the thing? Vijamani Gaura Mani Jage Udilo Aruna Urava Bhagi. Vijamani Gaura Mani Jage Udilo Aruna Urava Bhagi. Vijamani Gaura Mani Jage Udilo Aruna Urava Bhagi. Vijamani Gaura Mani Jage Makata Samvanoya Sate Gila Jai
Speaking to the living entity, he's asking you to wake up. Because in Maya, everyone is sleeping. And everyone thinks that everything's okay. One time, Lord Indra was cursed to come to the earth planet and live as a pig. And he had a pig wife and he had pig children. And he had a pig house. And after some time, Lord Brahma came down to bring Indra back to his heavenly kingdom. He said, the curse is over, now you can come back. And Indra as a pig said, but I have so many responsibilities. I have to take care of everything here in my pig house. I couldn't possibly go back. This is the power of Maya. Krishna says in the Bhagavad Gita, even the most intelligent people can become covered over by the influence of Maya's illusory potency. But human life is a chance to wake up to our true glory as eternal associates of Krishna. And Lord Chaitanya is reminding us that while in the womb, we cry out to the Lord in prayer that please save me. The living entity in the womb realizes that actually I'm an eternal servant of Krishna and I don't want to come out in the world and again serve Maya. So Lord Chaitanya says, now is time to remember your promise that you made in the womb that you will serve Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare.
is within the heart of every living entity. And he is called Sukrit. Krit means heart. And Su means very, very good. Our very best friend and well-wisher is always with us within the heart. And not only that, Krishna comes from the spiritual world and appears personally in this material world. He's the best friend of every living entity. Even while living in this material world, every living entity is being fed by the Lord. No ant in Hungary is going without dinner tonight. No elephant in the African jungle is going without eating tons of food tonight. And Krishna is feeding every one of them. But he wants us to come back home, back to Godhead. And he gives us his very own teachings in the Bhagavad Gita. He comes as Lord Chaitanya to show us by example how to be happy as devotees. So he's asking in this verse, who but me is your real friend? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Nashi Parolagi Harinam Mahamantra Lautumi Mahagi Yesterday evening in downtown Budapest, we went out to chant the holy names and distribute books. We were randomly stopping people to show them the transcendental books. And to invite them to chant Hare Krishna and be happy. And I met an 85-year-old woman walking down the street. She grabbed my hand and she didn't want to let go. And she said that the last time that she met a devotee, all her troubles went away. She had had a very hard life. And she was suffering very much. But when she met the devotees, she became happy again. She had a big smile on her face, and she bought a book to take home with her. All over this world, people are suffering due to missing Krishna. Everyone's feeling separation from Krishna, but they don't even know it.
mindenkinek van egy személyes kapcsolat a Krishnával, csak az emberek nem tudnak róla. When the sun goes down at night, everyone goes to sleep. Amikor este elviszik a nap, akkor mindenki elmegy lefeküdni. Doctors and scientists don't actually know what sleep is, even though they've studied it for many years. Az orvosok és a tudósok igazából nem is tudják, hogy mi az álom, ha már olyan sok ideig tanulmányoznak. But someone recently told me, we go to sleep because when the sun is gone, we can no longer stand it anymore. Valaki nemrég mondta nekem, hogy azért kell lefeküdni, mert ha nincsen fönt a nap, akkor azt már nem tudjuk elviselni. So to kill the pain, we just go into the deep mode of ignorance. Azért, hogy eltussoljuk a fájdalmat, hogy elhessük a fájdalmat, akkor elmegyünk a tudatlanság mélységeibe. The sun is one of Krishna's representatives in this world. A nap az Krishnának az egyik képviselője ebben a világban. It brings light to everyone and life to the whole planet. Fényt visz mindenkinek, és egész életet az egész földnek. But Chaitanya Mahaprabhu has brought the holy name to distribute all over this world. Chaitanya Mahaprabhu elhozta a szemnevet az egész világra szétosztani. It is directly Krishna himself. Saját maga Krishna személyesen. And anyone who chants the holy name immediately comes in contact with Krishna. És bárki, aki énekel a szemnevet, közvetlenül azonnal kapcsolatba kerül Krishnával. Any sinful reactions within the heart of the living being are cleared by chanting the holy name. Bármilyen bűnös visszahatás az élőlénynek a szívében azonnal eltűnik, hogy Krishnával társul. And Krishna fulfills the innermost desire of the living being through the holy name. A személyben keresztül Krishna az élőlény legfelsőségesebb vágyat is teljesíti. So Chaitanya Mahaprabhu is saying, this is special medicine for the age of Kali Yuga. Ezért Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy ez a Kali Yugának különleges orvosság. And for those who have taken that medicine, there's a great responsibility. És azok, akik már bevették ezt az orvosságot, nagy felelősséggel tartoznak. During an epidemic, when people are dying because of a disease, those who have the cure must distribute it. Egy járvány alkalmában, amikor nagyon sokan halnak meg, azok, akik meggyógyulnak, akkor nekik az a felelősségük, hogy átadják másoknak is az orvosságot. Sometimes the patients don't even appreciate the medicine or the doctor. Sokszor a betegek nem is értékelik az orvosságot, amit az orvos adhat meg. But the doctor has to take the responsibility to distribute the medicine anyway. Az orvosnak fel kell vállalni ezt a felelősséget, hogy kioszta ezt az orvosságot. So Chaitanya Mahaprabhu is asking us to take the medicine Ezért Chaitanya Mahaprabhu megkér bennünket, hogy vegyük az orvosságot. and distribute it to everyone else. És azt mondjuk mindenki másnak. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. He says he fell at the lotus feet of Lord Chaitanya Mahaprabhu. And he begged for the holy name.
you know what it means to beg? Did anybody ever beg from you? Did you ever meet a beggar? Did you give something? Raise your hand if you gave something. Why? Why did you give something? Because they asked you. So here, in this line, Bhaktivinoda Thakur's poem is the secret to Krishna consciousness. You have to become a beggar. You have to become a master asker. Because if you simply ask with all sincerity, Krishna will give you anything. So Bhaktivinoda Thakur says, chant the holy name and beg Krishna, please let me have this name. Anyone from any position in life can beg for the holy name. Prahlad Maharaj came before Lord Nrsimhadev to offer his prayers. Lord Nrsimhadev was very, very angry at Hiranyakashipu. No one even recognized Nrsimhadev because he was so angry. Even Lakshmi Devi couldn't recognize her husband. The demigods came forward and they offered prayers to Lord Nrsimhadev to appease him. They offered streams of excellent words and prayers in Sanskrit. But still, Lord Nrsimhadev was furious. Then they pushed Prahlad Maharaj forward to offer prayers to Lord Nrsimhadev. He was just a 5-year-old boy. Srila Prabhupada says it's like pushing a small boy into the cage of a lion. They said, here, you try. And Prahlad Maharaj said, what can I say? The demigods have offered streams of excellent prayers in Sanskrit. They were all in the mode of goodness. I'm a demon. I was born from a demon father. I don't know Sanskrit. I don't know anything. So what can I say? And then Prahlad Maharaj remembered Gajendra. Bhagyatutosha Bhagavan Gajayuttapaya. Gajendra was the king of elephants. He may have been the king of elephants, but still, he was just a big elephant. He was an elephant. But he remembered some prayers that he had sung to the Lord in his last life. And even as an elephant, he sang out those prayers, no matter who one is. You can be an animal. Gajendra was an animal. Hanuman, animal. Anyone can call out to the Lord in sincere prayer. And then Prahlad Maharaj said, anyone who sincerely calls out to the Lord will be heard by him. So Bhaktivinoda Thakur says here, beg for the holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Yesterday when we went downtown to Budapest, many devotees gathered, and while they were gathering, we started to talk to people on the street. Tegnap, amikor nagyon sok bakta lement Budapest belvárosába, és akkor ott összegyűltünk, akkor amíg így gyülekeztünk, akkor már sok bakta elkezdett beszélgetni emberekkel. And people have many things to do. Az embereknek nagyon sok dolguk volt. Everyone has a plan about where they're going. Mindenkinek van egy terve arra, hogy hova tartéknak. And not everyone's thinking that they were going to come and meet a devotee and buy a book.
Nem mindenki pont arra gondol, hogy akkor majd az utcán találkozik egy baktával és vesz egy könyvet. So it's news to people when we stop them. Hát ez általában egy újdonság az embereknek, amikor megállítjuk őket. And I noticed that when we first arrived, that people were very busy and going in different directions. És felfigyeltem arra, hogy amikor először megérkeztünk, akkor az emberek nagyon elfoglaltak voltak és mentek mindenféle irányba. And then that there was a change when the devotees sat down and began to chant. És volt egy változás, amikor a bakták leültek énekelni. Yesterday, there was a bhajan downtown Budapest. 3 devotees were chanting. Tegnap volt egy bhajan Budapest belvárosában, 3 bakta énekelt. Strategist Prabhu, Vivo! Gunagrahi Prabhu, and Harinama Prabhu. Anyone else in the bhajan? Roland. Roland and Roland. Vivo! I couldn't imagine a better bhajan team. Nem tudtam volna elképzelni is jobb bhajan csapatot. Each one was finally in tune with their instrument Mindenki nagyon beérezte a hangszerét. and fully dedicated to chanting the holy names. És teljesen elkötelezettek voltak, hogy énekeljék a Szent nevet. They're not just doing this professionally, they're doing it from the heart because they love the holy name. És nem csak egy ilyen profi módon játszanak a hangszerekkel, hanem igazából szívből éneklik, mert ott van nekik a Szent nev. They love their life in devotional service. Mert szeretik az életüket az odaadó szolgálatban. Come, sorry, Prabhu, that was very, very nice violin. Thank you very much. Nagyon köszönöm. It was very moving. Hare Krishna. In the same way, these devotees were having bhajan yesterday on the street. És ugyanígy, akkor tegnap a bakták kint az utcán énekeltek. Why do they do such a thing? Miért csinálnának ilyet? They're not trying to make money. Nem akarnak pénzt csinálni belőle. Simply out of love and appreciation, they're chanting the holy name. Csak szeretetből és azért, mert értékelik ezt a dolgot, akkor éneklik a Szent nevet. They've dedicated their life to studying the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Annak szentelték az életüket, hogy a Bhagavad Gitát és a Srimad Bhagavatamot tanulmányozzák. And they're following the Goswamis of Vrindavan, És követik a Vrindavani Goswamit, who are the principal disciples of Sri Chaitanya Mahaprabhu. akik Sri Chaitanya Mahaprabhunak voltak az elsődleges tanítványai. Rupa Goswami gave many instructions about the holy name. Rupa Goswami nagyon sok utasítást adott a Szent névvel kapcsolatban. Kila Shruti Mali Ratnamala Duty Nirajita Para Pankajanta Kalera Pasyamanam Bhaktastam. Azt mondja, hogy a védák közül az Upanishadok azok a korola ékszerek. And the crown jewel of all the Vedas is shining light on the tips of the toes of the holy name of the Lord. És minden korola ékszer közül akkor a legtöbb fény az a Szent névnek az ékszerére vetül. Szent név lótuszlávának ékszerére. The Goswamis went deeply into all the Vedic literatures. A Goswamik nagyon mélyen tanulmányozták az összes védikus irodalmat. Nama Shastra Vicharanaika Nipano Shadharma Samstapako. They went through all the literatures and they brought out the most foundational parts to show the path of devotional service. Áttanulmányozták az összes védikus irodalmat és kiemelték a legfontosabb részeket, hogy bemutassák az odaadó szolgálatot. And Rupa Goswami sings, Nikila Shruti Mali Ratnamala Duti Nirajita Para Pankajanta. All of the Vedas are pointing to this one thing. Rupa Goswami pedig azt mondja, hogy a védáknak minden szava ebbe az egy irányba mutat. They're pointing to the holy name. A Szent névre mutatnak. By chanting the holy name, Aibhutta Kalera Pasyamanam, Rupa Goswami says all the liberated souls are chanting the holy name. Azt mondja Rupa Goswami, hogy minden felszabadult lélek énekli a Szent nevet. Then he says, Parikastam Harinama Samshayami. I take full shelter of the holy name. És azt is mondja, hogy én teljes menedéket veszek a Szent névnél. Some people say, can you show me God? Sokan mondják azt, hogy meg tudjátok mutatni nekem Istent. But the Vedas say, you will hear God before you see Him. De a védák azt mondják, hogy először hallani fogod Isten, mielőtt meglátnád őt. If we hear the wind blowing outside and trees being knocked down, we know there's a hurricane. We don't have to go see it. Hogyha halljuk azt, hogy odakint fúj a szél és fákat csavar ki, akkor nem kell kimennünk ahhoz, hogy tudjuk, hogy egy hurrikán van, nem kell látnunk azt. So yesterday at downtown Budapest, these devotees had studied all these things. They knew what they were doing. Tegnap Budapest belvárosában ezek a bakták tanulmányozták már ezeket a dolgokat, és tudták, hogy mit csinálnak. They knew very well what the effect would be when they chanted the holy name in public. Nagyon jól tudták, hogy mi lesz annak a hatása, amikor nyilvánosan éneklik a Szent nevet.
Jayanama Deha Muni Brindage Janaranjanaya Paramakshara Krite Tomanadara Ki Managu Dirita Niki Logra Tapa Patalim Valumpasi. Rupa Goswami says that if someone just one time chants the holy name of the Lord, then all of his sufferings will go away. Rupa Goswami azt mondja, hogy ha valaki csak egyszer énekli az Úr szent nevét, akkor minden szenvedés el fog múlni. He calls Ugra Tapa, means the horrible sufferings and austerities of this material world. Ugra Tapának nevezi ezt a dolgot, ami annyit jelent, hogy ennek az anyagi világnak a szörnyűséges szenvedései és lemondásai. Twamanad Arad Api Manad Udirita, he says, even if someone says it one time, még hogyha valaki csak egyszer is mondja ki, and even if they say it insincerely, és hogyha még nem is őszinték, amikor mondják, even if they say it to deride the devotees, még, as a criticism, Hare Krishna, go away. és hogyha még csak ilyen kritikából is mondják a baktákra nézve, hogy a Hare Krishnások menjetek innen. Still it will act like fire. Még akkor is tűzként fog hatni rájuk. And it will purify them. És megtisztítja őket. So the devotees were singing the Hare Krishna mantra and chanting using mridanga and harmonium. Így a bakták énekelték a Hare Krishna mantrát, harmoniummal és dobokkal kísérték. The sound created a transcendental bubble. És ez a hangvibráció egy transzendentális buborékot hozott létre. We were all protected in that bubble. Mindennyian védelemre lehetünk ebben a buborékban. Right? Így van? You were there. Te is ott voltál. Did you feel it? Érezted? Yeah, so people, they'd walk into that bubble and they'd also feel it. Az emberek, akik besétáltak ebbe a buborékba, ők is érezték. Some people were walking by and they just started dancing. Voltak, akik csak arra sétáltak és elkezdtek táncolni. They couldn't help it. Nem tudták megállni. And other people, they stopped to look and wonder what was going on. És vannak, akik megálltak és eltűnődtek azon, hogy mi is történt éppen. The holy name and the chanting is so exotic. It's so different than anything else. A szent név és annak az éneklése annyira exotikus, annyira különböző, mint bármi más. In the material world, everything looks so much the same. Az anyagi világban minden majdnem ugyanúgy néz ki. We just drove across country recently to, what was that city? Debrecen. And it looks just like California here. Nemrég átkosikáztunk az országon, elmentünk Debrecenbe, de itt a vidék majdnem ugyanúgy néz ki, mint Kaliforniában. I think you have Starbucks coffee here too, right? Azt hiszem, hogy még Starbucks kávéházak is vannak, ugye? Is there Starbucks here? Yeah. There's Starbucks everywhere. Starbucks kávézók is vannak mindenhol. Vietnam, there's Starbucks coffee. In Hungary, there's Starbucks coffee. California, there's Starbucks coffee. Germany, Starbucks coffee. India, Starbucks coffee. Vietnámban, Magyarországon, Amerikában, Németországban, Indiában, mindenhol. Frankly, people are very bored. Őszinték legyünk, az emberek nagyon unatkoznak. They're seeing the same things over and over again. Újra és újra ugyanazokat a dolgokat látják. When they see someone chanting Hare Krishna, they see something different. Viszont amikor látnak valakit, aki a Hare Krishnát énekli, akkor ez valami különleges, vagy ez valami más. And you can see it in their eyes. És láthatod a szemükben. They become spellbound. They stop and they're mystified. Így nagyon elvarázsolja őket ez a dolog, és nagyon lenyűgözi őket, megállnak. And then there was at least 20 devotees walking around the area. És legalább 20 bakta volt, aki ott a környéken volt, környéken sétált, jött meg. And these books, we have these books. There's Bhagavad Gita, there's the Higher Taste Cookbook, the Fele, on the way to Krishna. Yeah. Transcendental books to distribute. És ott van a Bhagavad Gita, megetelés szakácskönyv, úton önmagunk felé, és annyi más könyv, amit tudunk osztani. And for a few hours, that one area in downtown became a transcendental station. És arra a pár órára ez a belvárosi terület, ez egy transzendentális állomássá változott. People would walk in and they'd feel the holy name, they'd hear the transcendental sound, and then they'd meet a devotee. Az emberek, akik arra sétáltak, akkor hallották a Szent Névnek ezt a transzendentális erejét, és találkoztak baktákkal. And the devotees bought boxes and boxes of prasadam, and they were passing it out to everybody. És a bakták pedig dobozokba hozták a prasadamot, és mindenkinek adták. There's a great act of charity right there in downtown Budapest. Egy óriási jótékonysági rendezvény volt igazából Budapest belvárosában. And so many people came by and they said, Gauranga, and they were
very happy to see the devotees. És annyi ember, aki arra ment, mondta, hogy Góranga, és örültek, hogy látták a baktákat. So this is the life of the Sankirtan movement. Ez a Sankirtan mozgalomnak az élete. We're a movement. Mi egy mozgalom vagyunk. And a movement means somebody's got to move. És a mozgalom az azt jelenti, hogy valakinek mozdulnia kell. So if you move, then you make the movement go. Hogyha te mozdulsz, akkor te megmozdítod a mozgalmat. The movement doesn't move by itself. A mozgalom nem mozdul magától. When one person decides to move, it changes the world. Hogyha egy ember eldönti, hogy megmozdul, az megváltoztatja az egész világot. In the Bhagavad Gita, Krishna says, Sarvadharman parityaja, mamekam sharanam vraja, aham tam sarva papibhyo mokshayishami masucha. Just surrender to me and I will deliver you from all sinful reactions. Krishna azt mondja a Bhagavad Gitában, hogy csak hódolj meg egyedül én előttem, és megszabadítanak minden bűnös visszahatástól. Do not fear, do not worry, do not hesitate. Ne habozz, ne félj, és ne késlekedj. Srila Prabhupada compares this to a very rich man offering free money. Srila Prabhupada azt hasonlítja, amikor egy nagyon gazdag ember ingyen pénzt ajánl. If you're very poor, you don't have any money and you need money. Amikor nagyon szegény vagy, akkor nincsen pénzed, és szükséged van pénzre. Anybody like that in here? Valaki van ilyen helyzetben? And a rich man walks in the door. És valaki egy gazdag ember besétál az ajtót. He has a big bag of money. Tele van egy nagy zsák pénz. 1 trillion, what are these called, huffs? Forint? Forints? 1 trillion forints in his bag. Egy trillió forint. And he says, here, take this bag. És azt mondja, tessék, itt van ez a zsák. You can take it or not take it. Vagy elfogadod, vagy sem. It's up to you. Tőled függ. Do you take it? Elfogadod? Yes or no? Yes. So same way, Krishna says, Sarvadharma parityaja mamekam sharanam vraja, aham tvam sarva papibhyo mokshayishami masucha. Just surrender it to me, I'll deliver you from everything. Don't worry. És Krishna azt mondja, hogy csak hódolj meg egyedül én előttem, és én megszabadítalak mindentől, ne félj. Now if a man comes in the door and offers the money, I might think, what's the catch? Amikor egy ilyen fickó besétál az ajtón és felajánlja a pénzt, akkor elgondolkozok azon, hogy mi ebből a trükk. Did he steal this money? Do I have to give it back? Ellopta ezt a pénzt, én nekem vissza kell adnom. And also, what am I going to do? Where am I going to hide this? És mit fogok vele csinálni, hova fogok rádugni? Do I have to pay taxes on it? Vagy meg kell fizetnem az adókat utána. But if Krishna offers, then there's no catch. De hogyha Krishna ajánlja ezt a dolgot, akkor nincs mögötte semmi, vagy nincs benne csalás. So, if one person decides to take this offer and surrender to Krishna, it changes the whole world. Hogyha egyetlen ember elfogadja ezt az ajánlatot, és meghódol Krishnának, akkor ő meg tudja változtatni az egész világot. That person becomes free from all connection to this material world. Az a személy megszabadul mindenféle kapcsolattól, ami az anyagi világhoz fűzi. Krishna takes care of all that person's affairs. Krishnának a személynek minden dolgát elintézi, vagy mindent elrendeznek. So our entire program is meant to surrender to Krishna. Az egész programunk arról szól, hogy hogyan hódolunk meg Krishnának. Those who surrender to Krishna become very happy. Azok, akik meghódolnak Krishnának, nagyon boldoggá válnak. Brahma Bhuta Prasanatma Ashochati Nakanshati. It's the first sign of advancement in spiritual life is joyfulness. Az első jele a lelki fejlődésnek az a boldogság. Because there's no more burden. Mert nincsen több akadály. I'm only an eternal servant of Krishna. Én csak Krishnának vagyok az örök szolgája. So this is the mood of the Sankirtan movement. Ez a Sankirtan mozgalomnak a hangulata. We become happy and we go give happiness to others. Mi is boldogokká válunk, és ezt a boldogságot átadjuk másoknak. And this is real life. Sankirtan is real life. És ez a valódi élet, ez az igazi élet, a Sankirtan. It means organizing ourselves in such a way that we can give mercy to others. Ami azt jelenti, hogy olyan módon szervezzük az életünket, hogy ezt a kegyet át tudjuk adni másoknak. When you give mercy, you get mercy. Amikor másoknak adsz kegyet, akkor te is kapsz kegyet. After I distribute a book to someone, I always ask them to chant the Maha Mantra. Miután valakinek odadok egy könyvet, mindig megkérem, hogy mondja el a Maha Mantrát. We were doing this yesterday. Many people bought books and then I say, one more thing, I want to teach you a mantra. Sokan vettek könyvet tegnap, és akkor mondom nekik, hogy van még egy dolog, megtanítok neked egy mantrát. And then I hand them a card. I have these cards with the mantra on them. Aztán adok nekik egy kártyát, ami rajta van a mantra. And then I say, please repeat after me. Utána mondom nekik, hogy kérlek ismételd utána. Hare Krishna.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And many people say the mantra. És nagyon sok ember mondja a mantrát. But some people don't want to say it. De van, aki nem akarja mondani. They stop, they say, wait a minute, what's in this? De ők csak annyit mondanak, hogy várj egy percet, mi van ebben? What's going to happen when I say this? Mi fog velem történni, ha kimondom? Or sometimes there's a couple, Vagy van néha egy házasság, and the woman's about to chant, and the man says, no, no, stop, wait a minute. és a nő már majdnem énekelje, vagy mondja a mantrát, és a férfi csak mondja, hogy állj csak meg, várjuk egy percet. They're thinking, we could lose everything. Gondolkozik, hogy mindent elveszíthetünk. Then he's right. Igazából. And it makes me wonder, what's inside this mantra? És akkor csak elgondolkozom azon, hogy mi is rejlik ebben a mantrában. This is the benefit when you give out the mantra, then you see what the power of the mantra is. Ez a hatása, vagy az áldása annak, hogyha valaki átadja másoknak a mantrát, hogy látod, hogy milyen hatása van, vagy milyen ereje van. And always, when I'm giving out the mantra, the next day when I'm chanting japa, I always remember those people I gave the mantra to. És mindig, amikor másnap éneklem a mantrát, akkor emlékszem azokra a személyekre, akiknek előző nap odaadtam. Our life is a series of remembrances of the things that we've done. Az életünk az emlékezésünknek a sorozata olyan dolgokra, amit a múltban csináltunk. So when we're constantly giving out Krishna to others, we'll also remember Krishna. Amikor folyamatosan másoknak átadjuk Krishnát, akkor fogunk emlékezni mi is Krishnára. So you are creating a revolution in this country by distributing Krishna consciousness. Azáltal, hogy adjátok másoknak a Krishna tudatot, ebben az országban egy forradalmat hoztok létre. A spiritual revolution in the hearts of everyone that you meet. Egy lelki forradalmat hoztok mindenkinek a szívében, akivel csak találkoztok. And sometimes it seems like a difficult job. És néha nagyon nehéz feladatnak tűnik. But all the trouble you take to do this is worth it. De minden nehézség, amit ezért felvállaltok, meg fogja érni. You have to work in this world anyway. Ebben a világban így is úgy is dolgozni kell. You have to perform some austerity in this world no matter what you do. Bármit is csinálsz, valamennyi lemondást kell vállalni ebben a világban. But if you perform austerity for giving Krishna consciousness to others, this is the best kind of service to Krishna. De hogyha azért végzel lemondást, hogy a Krishna tudatot át, ezt a fajta lemondást felvállalják, azok hihetetlenül gyorsan fognak fejlődni a lelkében. So, I'm very happy to have come here for the second time to visit all of you. Nagyon boldog vagyok, hogy ide jöttem hozzátok második alkalommal meglátogatni benneteket. I know my wife Nirkula is also very happy too. Tudom, hogy a feleségem Nirkula, ő is nagyon boldog. Because this is a very happy place. Mert ez egy nagyon boldog hely. This is the land of cakes and pies. Ez a sütemények és tortáknak a világa. And chanting the holy names. Ahol éneklik a szent nevet. And happy devotees. És boldog bakták vannak. Who feel very satisfied to be in a spiritual family. Akik nagyon elégedettek azzal, hogy egy lelki családnak a tagjai lehetnek. So I'm here to tell you that what you're doing is very good. El kell mondanom nektek, hogy amit csináltok, az csodálatos. Keep doing it. Csak folytassátok. This life goes by in a second. Az élet ez egy pillanat alatt elmúlik. Dedicate yourself to chanting the holy names. Szenteljétek az életeteket, szenteljétek magatokat a szent éneklésre. And dedicate yourself to expanding the Sankirtan movement. És szenteljétek magatokat annak, hogy terjesztitek a Sankirtan mozgalmat. Give it to everyone, wherever you go. Bárhová is mentek, adjátok oda mindenkinek. And for you, the contents will increase because you're giving to others. És számotokra a tartalom az növekedni fog, mert átadjátok mások. This is spiritual mathematics. Ez a spirituális lelki matematika. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. We have 7 minutes, and in this time we will take a few reflections. 7 percünk van még, és ebben a 7 percben néhány visszajelzést szeretnék kapni tőletek. A reflection means one thing you heard during tonight's program that stuck in your mind. A visszajelzés azt jelenti, hogy olyan dolog, amit ma este hallottatok, és megragadott benneteket. One point that is in your mind that you can put in your pocket and walk out the door with. Egy olyan pont, egy olyan dolog, amit be tudtok rakni a zsebetekbe, és ki tudtok vele sétálni. And if someone stops you at the parking lot and says, "What was the talk about tonight?" You can pull that out of your pocket. This was the one thing I took. És hogyha valaki megállít benneteket a parkolóban, így meglát benneteket kérdezve, hogy miről volt szó a mai leszkén, akkor ki tudjátok venni, és akkor tudjátok mondani, hogy ez volt az. My reflection I'll give first. Először én adok egy visszajelzést. I like that violin. Okay, please. Kérlek.
Én azt hiszem, hogy én is szakítanozok, és ugyanakkor én is fogok adni fejleszteni elég, és I also do Sankirtan, and besides the books, I will always give a small contribution. Thank you very much. Hare Krishna. Yes. That life is like a drop of water on the top of the lotus petal, that it can slide any time. Prabhupada said, a transcendentalist is someone who thinks I can die at any second. Srila Prabhupada azt mondta, hogy egy transzendentalista úgy gondolkozik, hogy bármelyik pillanatban elhagyhatom a testemet. A materialist is someone who thinks I will live forever. A materialista pedig úgy gondolkozik, hogy örökké fogok élni. Or if I do die, it's so far in the future I don't have to worry about it. Vagy úgy gondolkozik, hogy olyan sok időm van még, amiatt meghalok, hogy nem is érdemes arra gondolkozni. More reflection. További megjegyzések. Yes. Become a master asker. Legyünk egy tökéletes, vagy váljunk mesterévé abban, hogy kérjünk. Thank you, thank you. All right, we'll only take 2 more. Csak kettőt fogadok el. And that's it. That we have to beg for singing the holy name. Have to beg. Yes. Thank you. One more, that's it. Yes. We have to cry like the biggest beggar. Cry like the biggest beggar. Yes. Thank you. Someone told me that a mother can tell the different sounds of crying of the baby. Valaki mondta nekem, hogy az anyuka meg tudja mondani, hogy a gyerek különbözőképpen sír, tehát meg tudja különböztetni a gyereknek a sírásait. Sometimes the baby cries and it's just bored. Néha a gyerek csak sír, mert unatkozik. Sometimes because he's hungry. Néha azért, mert éhes. And sometimes because he's really hurt or scared. Néha pedig azért sír, mert nagyon megbántódott, vagy nagyon megijedt. And the mother can tell from 2 rooms away. És 2 szobányival arrébről az anya meg tudja mondani. So if our crying is very sincere from the heart, then Krishna will hear us. Hogyha mi szívünkből a sírás, Just for it, don't worry. csodálkozás. Hogyha a mi szívünkből jövő sírás nagyon őszinte, akkor Krishna meg fogja hallani. Anything else? Valami más? Bonus? Bónusz? If we give it to others, we will have more. This is spiritual mathematics. Spiritual mathematics. The members of the Panchatattva broke open the storehouse of love of God. Panchatattvának a tagjai leverték az Isten szeretet tárházának a lakatát. In Los Angeles, many years ago, there was a big riot. Los Angelesben több évvel ezelőtt volt egy felkelés. And people were smashing open all the windows. És az emberek minden ablakot betörtek. And they were carrying away television sets and sofas and money and anything they could grab. És az emberek tévékkel rohangáltak, kanapékat vittek el, és bármit megfogtak pénzt, amit lehetett. In English, the word is looting. Angolul van egy ilyen szó, hogy looting. To loot means to steal, but in mass quantity and all at once. Ez a lootingolás, ez a zsákmányolás, az azt jelenti, hogy lopni, de óriási mennyiségben. And in the Chaitanya Charitamrita, when it describes the Panchatattva breaking open the storehouse of love of God, És a Chaitanya Charitamrita leírja azt, hogy a Panchatattva hogyan nyitotta tágra ennek az Isten szeretetnek a tárházának az ajtaját. the word used is lutia. És ezt a szót használják, ezt a zsákmányolni, vagy luti. You can just imagine how they were smashing it down and taking it all out and giving it to everyone. Csak el tudjátok képzelni, hogy akkor hogyan törtek oda be, és mennyi mindent elvittek, és mindent kiosztottak már. This was the mood of the Panchatattva. Ez a Panchatattvának a hangulata. So we should take this mood and give out Krishna to as many people as possible. Vegyük ezt a hangulatot, és adjuk oda amennyi embernek csak lehetséges. And join the Sankirtan party as soon as possible. És csatlakozzunk a Sankirtan csapathoz, amennyien gyorsan csak lehetséges. Here we're organizing a program so that at least once a month, everyone in the whole community can come and join for book distribution.
Itt a templomban szervezünk egy olyan programot, hogy havonta egyszer mindenkinek lehetősége legyen legalább havonta egyszer kijönni könyvet osztani a közösségből. It's not for any result. Ez nem igazából az eredményről szól. It's simply because it's a blissful activity. Ez csak azért van, mert ez egy örömmel végezhető tevékenység. And it's the right thing to do. És ez a megfelelő dolog, amit tudunk csinálni. It's backed by Bhaktivinoda Thakur. Mert Bhaktivinoda Thakur áll mögötte. And Srila Bhaktisiddhanta and Srila Prabhupada and all the great acharyas. És Srila Bhaktisiddhanta és az összes Bhaktivinoda Thakur, Srila Prabhupada és az összes acharya. And everyone can come out, even if it's for 5 minutes, just to be part of it. És mindenki kijöhetnék, hogyha csak 5 percre is azért, hogy részese lehessen. The philosophy is a lot of people each doing just a little bit. Az elv az, a filozófia, hogy mindenki, nagyon sok ember egy picit csinál. Also, we encourage everyone to take books with you home, wherever you live. Arra is bátorítunk mindenkit, hogy vigyen könyveket magával haza, bárhogy is lakik. You can distribute wherever you go. Ott is ki tudjátok osztani, ahol laktuk. I'll give you an example. Adok egy példát. Last night, we were driving home to our house. Tegnap este vezettünk hazafelé, a ház felé, a szállás felé. And we stopped to buy some water. Megálltunk venni egy kis vizet. We were just going in the store, but we decided to bring in some books. Éppen indultunk be a boltba, de úgy döntöttünk, hogy viszünk magunkkal könyvet. Because you never know what's going to happen. És sose tudod, hogy mi történhet. And we were standing in line to buy the water. És éppen álltunk a kasszánál a sorba, hogy megvegyük a vizet. And the man in front of us turned around and looked at me like, what are you doing here? És a férfiak előttünk állt, így megfordult, és így rám nézett, hogy mit csinálsz te itt. And we shook hands. És akkor kezet ráztunk. And he said, well, what are you? És akkor kérdezte, mi vagy te? I said, here, it's all in this book. And I handed him the book. És akkor mondta, hogy mind benne van ebben a könyvben, és odaadtam neki a könyvet. And he offered a donation, but he didn't have any change, so he bought his groceries. Felajánlott egy adományt, és nem volt nála apró, ezért csak megvette a bevásárlását, kifizette az árukat. And before walking out, he gave a donation. És mielőtt kisétált volna, akkor adott adományt. And while he was buying the water, I taught him the Maha Mantra. És miközben én megvettem a vizet, akkor megtanította neki a Maha Mantrát. All this happened within 3 minutes while we were buying water in line. És ez 3 perc alatt történt, miközben sorba álltunk és vizet vettünk. So if you want a way to make your life more interesting, Hát, hogyha kicsit így fel akarjátok persíteni az életeteket, hogy így érdekesebbé akarjátok tenni azt, if you feel that life is not very exciting or you're bored for any reason, hogyha úgy gondoljátok, hogy az élet az nem túl izgalmas, vagy unatkoztok valamilyen oknál fogva, or if you're morose or depressed for any reason, vagy hogyha lehangoltak vagytok, vagy depressziósok valamilyen oknál fogva, take some books with you and try to do something good for others. akkor vigyetek magatokkal néhány könyvet, és próbáljátok meg jót tenni másokkal. Krishna will give you the intelligence how to do it. Krishna fog adni intelligenciát, hogy hogyan csináljátok. It's not just meant for a couple people. Nem csak néhány embernek szólnak. Lord Chaitanya asked everyone to do this. Az Úr Chaitanya mindenkit megkért, hogy ezt csinálja. You don't have to do a lot. Nem kell sokat tenni. You don't have to be expert. Nem kell tudósnak lenni. You just have to try. Csak ki kell próbálni. And if you try, it will change your life. Hogyha megpróbálod, meg fogja változtatni az életet. And it will definitely change someone else's life. És biztos, hogy megváltoztatja valaki másnak is az életet. And most importantly, Krishna will notice you. És ami a legfontosabb, hogy Krishna észre fog téged venni. Give mercy, get mercy. Adj kegyet, kapsz kegyet. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Go Premanande Hare! Hare Krishna. Vaisesika Prabhu ki egy dal Bhaktivinoda Thakurtól. Bhaktivinoda Thakur is one of the greatest Vaishnavas of all time. Bhaktivinoda Thakur minden idők egyik legkiválóbb Vaisnavája. He brought the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu to light in the world. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu tanításait bemutatta az egész világ. After Chaitanya Mahaprabhu had disappeared, gradually his teachings also became covered. Miután Chaitanya Mahaprabhu elhagyta ezt a világot, akkor a tanításai is elkezdtek eltűnni. But Bhaktivinoda Thakur uncovered them for the world. De Bhaktivinoda Thakur föltárta ezeket az egész világ számára. This is the heart of a Vaishnava. Ez egy Vaisnavának a szíve. A Vaishnava wants to see everyone happy. Egy Vaisnava azt szeretné, hogy mindenki boldog legyen. And he suffers to see other people suffering. És szenved attól, hogyha másokat szenvedni lát. The Vaishnava is called Paratukha Tukhi. It means he suffers because of other people suffering.
Egy Vaisnavát Paradukha Dukhinak hívnak, ami azt jelenti, hogy attól szenved, hogyha mások szenvednek. And so the Vaishnava is always planning how to help other people be happy. Ezért a Vaisnavák mindig azt tervezik, hogy hogyan tegyenek másokat boldoggá. And the only way to become happy in this world is to chant Hare Krishna. Az egyetlen módja annak, hogy igazából boldogok legyünk ebben a világban, hogy énekeljük a Hare Krishna. To reawaken our relationship with Krishna. És felébresztjük Krishnával való kapcsolatunkat. And one of the best ways to do that is to sing about Krishna. És az egyik legjobb módszer erre, hogy éneklünk Krishnának. And this is a song called Arunodaya Kirtan. Ez egy olyan dal, amit Arunodaya Kirtannak hívnak. It's meant to be sung at dawn. Ezt igazából naplementekor szokták énekelni. But the devotees here asked me to sing this song right now. De a bakták most megkértek, hogy énekeljem el ezt a dalt most. But I checked my watch and it's actually dawn in America right now. De megnéztem az órámat, és igazából most éppen naplemente van Amerikában. And we just came here from America, so I think it should be okay. És Amerikába jöttünk, szerintem így minden rendben lesz. This is about how Lord Chaitanya is going out into the village with all his associates. Ez a dal arról szól, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu hogyan megy ki a társaival a falvakba. Just as the sun is rising. Ugyanúgy a nap felkel. And in the Srimad Bhagavatam, it is said that with every time the sun rises and sets, a day is lost. És a Srimad Bhagavatam azt mondja, hogy mindig, amikor felkel és lenyugszik a nap, akkor egy napot elveszítünk. Actually, it's the biggest event of the day, the sun coming up. Igazából ez a legnagyobb eseménye a napnak, amikor feljön a nap. But practically most people miss it. De sajnos sokan ezt kihagyják. Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamaya Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Parakamana Sri Guru Vaishnavam Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvajutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakamitam Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gaudesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanustute Devi Pranamani Hari Priye Vanchakalpa Drupyascha Kripasindhubhya eva cha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Go. You are all Vaishnavas and Vaishnavis, and I feel very privileged to be here with you. Mindennyian Vaisnavák és Vaisnavik vagytok, és nagy megtiszteltetés a számomra, hogy itt lehetek. When Chaitanya, they don't even notice the sun. Sokan még észre sem veszik a napot. It gets in their eyes on the way to work. Ez így belesik csak a szemükbe, amikor mennek a munkába. Yash chakshuresha sapita sakalagrahanam rajasa maska suramutirashesha teja.
Yastyajnaya Brahmati Samvrita Kala Chakra Govindamadi Purusham Maham Bhajami. But it's one of Krishna's eyes. De ez igazából Krishnának az egyik szeme. You can see Krishna every day. He's there in the sun. Krishnát minden nap lehet látni, ott van a napban. But the sun is also speaking to us every time it rises and sets. De a nap mindig beszél is hozzánk, amikor fölkel és lenyugszik. He's saying, I'm taking away your life. Azt mondja, hogy elveszem tőletek az életeteket. Except for one who's engaged in devotional service. Kivéve attól nem veszem el az életét, aki az odaadó szolgálatban van lefoglalva. Yas Twindra Gopa Matavendra Mohosukarma Pandan Rupa Palabhajana Matanoti Karmani Nirdahati Kintu Chapakti Bhajam Govindamari Purushantamaham Bhajami. Everyone is running according to their karma in this world. Ebben a világban mindenki a karmája szerint jön-megy. From Lord Indra down to the smallest insect called the Indragopa germ. Az Úr Indrától teljesen a legkisebb baktériumig, vagy a legkisebb dologig. But Brahma says, except for one engaged in bhakti bhajan. If someone's engaged in devotional service, their karma is being taken away. De hogyha valaki le van foglalva az odaadó szolgálatban, akkor az ő karmája az el van lépve. So in this song, Bhaktivinoda Thakur gives many instructions of how we should take advantage of this life. Ebben a dalban Bhaktivinoda Thakur nagyon sok utasítást ad arra, hogy hogyan használjuk ki az emberi életünket. And most of it is very simple. És sok ilyen utasítás valami nagyon könnyű, nagyon egyszerű. Simply chant Hare Krishna. Egyszerűen csak énekeljük a Hare Krishna. And take full shelter of the holy name. És vegyünk teljes veredéket a Szent Névnek. The holy name has appeared in this world to benedict everyone. A Szent Név azért jelenik meg ebben a világban, hogy mindenkire az áldását szóljon. Udilo Aruna Urava Bhagi. Who's running the thing? Tujamani Gaura Mani Jage Udilo Aruna Mahaprabhu met with Ramananda Roy. They had many conversations about spiritual topics. Amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu találkozott Ramananda Royjal, akkor nagyon sok lelki témáról beszélünk. And one of the questions that Chaitanya Mahaprabhu asked to Ramananda Roy, and the answer that Ramananda Roy gave, has always touched me very much. És Chaitanya Mahaprabhu egyik válasza, vagy kérdezte Ramananda Royt egy dologról, mire Ramananda Roy válaszolt, és ez mindig nagyon megérinti az én szívemet. Lord Chaitanya Mahaprabhu asked Ramananda Roy, what is the greatest cause of suffering in this world? Sri Chaitanya Mahaprabhu megkérdezte Ramananda Royt, hogy mi az anyagi világban a legnagyobb szenvedés, vagy a szenvedésnek a legnagyobb oka. And Ramananda Roy said, I know of no other suffering except for separation from the Vaishnava. És Ramananda Roy azt mondta, hogy nem tudok másfajta szenvedéstől, mint a bakták társaságától való távollét. Practically speaking, life in this material world is intolerable. Gyakorlatilag, hogyha beszélünk, akkor az élet ebben az anyagi világban elviselhetetlen. It is said in the Srimad Bhagavatam that somewhere in this universe there is an ocean which is made from tears. A Srimad Bhagavatamban az áll, hogy van a világban egy olyan óceán, ami könnyekből áll. The tears are coming from the crying of the living entities who are sad and suffering in this material world. És ezek a könnyek azoktól az élőlényektől származnak, akik nagyon szomorúak és sírnak ebben a világban. The only solace is to have the association of the Vaishnavas. Az egyetlen megkönnyebbülés, vagy az egyetlen menedék az, hogyha megkapjuk a baktáknak a társaságát. Bhavavida bhagavatas tirtha bhuta svayam vivo tirtha kurvanti tirthani svantak stena gadavrita. Maharaj Yudhishthira said to Vidura, you are a Vaishnava and therefore you are a walking place of pilgrimage. Yudhishthira Maharaj azt mondta Vidurának, hogy mivel te egy Vaishnava vagy, te egy ilyen két lábon járó zarándokhely vagy. You carry Krishna in your heart wherever you go. Bárhová is mész, a szívedben Krishnát viszed. And therefore you purify everyone in every place. Ezért mindenkit és minden helyet megtisztítasz. You even purify the holy places.
még a szent helyeket is megtisztított. And so today I'd like to dedicate this next hour to my dear God brother Prabhu. Ez a következő egy órát szeretném Isten testvéremnek, kedves Isten testvéremnek, Gopi Karanadana Prabhunak szentelni. He was a great Vaishnava who was loved by everyone. Ő egy nagy Vaishnava volt, akit mindenki nagyon szeretett. And he was a great scholar. Ő egy nagy tudós is volt. And he was very loyal to Srila Prabhupada. És nagyon hűséges volt Srila Prabhupádhoz. And a few days ago he left his body. És néhány napja elvitte a testét. But he did it in a very glorious way. De egy nagyon dicsőséges módon tette mindezt. He was in his house. A házában volt. But his house happens to be at the foot of Govardhan Hill. De a háza éppen a Govardhan hegynek a lábánál fekszik. And when the devotees found him, he was stretched out as if offering obeisances to Govardhan. És amikor a bakták megtalálták, akkor a teste dandagatban volt, és a Govardhan hegy felé borult le. So this is Krishna's special arrangement. Ez Krishnának a különleges elrendezése. For such a great devotee. Egy ilyen nagy bakta számára. But it doesn't make us feel any better. De ugye ez rajtunk nem sokat segít ebből a szempontból. Because we feel we didn't have the opportunity to have enough of his association. Mert mi úgy érezzük, hogy nem volt elég lehetőségünk arra, hogy megkapjuk az ő társaságát. So I was just thinking how important it is to take advantage of association while we have the chance. Csak gondolkozunk el azon, hogy milyen fontos kihasználni ezt a lehetőséget, hogy társulhassunk baktákkal. Don't hesitate to open your heart to the Vaishnavas. Ne hezitáljatok arra, hogy kinyissátok a szíveteket a Vaishnavák felé. And don't wait to serve the Vaishnavas. És ne várjatok, hogy szolgáljatok a Vaishnavák. Thinking that I'll do it some other time. És ne gondoljátok azt, hogy majd valamikor ezt máskor megteszik. We should take advantage and do as much service as possible for the devotees. Használjuk ki a lehetőséget, és ajánljuk annyi szolgálatot a baktáknak, amennyit csak tudunk. And be in the association of devotees as much as possible. És legyünk annyi bakták társaságában, amennyire csak lehetőségünk van. Because this life is very temporary and fickle. Mert ez az élet nagyon átmeneti és nagyon mulandó. Jivana talamala, kamala talajala, jivana talamala. Krishna explains that it's like a drop of water on a lotus leaf. It can slide off at any moment. Krishna úgy magyarázza, vagy ahhoz hasonlítja, mint a lótuszszirmán egy csepp víz, ami bármelyik pillanatban legördülhet. So after I've begun the talk in such a sad way, I have an idea how we can feel a little better. Most egy ilyen szomorú módon kezdtem el a mai leckét, akkor van egy ötletem arra, hogy hogyan tudunk fölvívni. Let's sing a song by Bhaktivinoda Thakur. Énekeljünk